gyerekek, hát milyen érdekes, hogy átűnt az 5-ös, átűnt a 6-os, átűnt a Joker, átűnt a 7-es. Tehát 7 milliárd forint megint elment a Kütyűs Kutyosznak az átvétel. A Cigán Viktornak megint olyan volt a lelépő kampányt, mert eddig nem volt 5-ös valami jó. Hát a barom nem fogadta a 3 millió voltámat. Ez egy ilyen